Hello, drága őrültek hallgatók, sziasztok! Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit újra. Most csak egy hét maradt ki, és itt vagyunk újra, és ez egyébként a következő 10 hétben így lesz, hogy hetente jelentkezünk, és ennek nagyon-nagyon komoly apropója van, mint ahogy erről egyébként már beszélgettünk itt az előző adásokban. Egy nagyon-nagyon, szerteágazó és komoly témába fogunk bele. Hála a Jóistennek, hogy nem nekünk Gergővel kell ezt mind megfejtenünk. Szevasztok! Hát igen, ugye az előző adásban megpróbáltuk egy picit így belengetni, hogy miről is lesz szó, de hát nem mi vagyunk ebben a legkompetensebbek. Megpróbáltuk összefoglalni, megpróbáltunk kis ízelítőket bedobni, de innentől kezdve 10 héten keresztül nagyon tematikus és nagyon izgalmas témák jönnek. Így igaz. És annak érdekében, hogy ezen témákban mi ne vesszünk el teljesen, vagy legyen kinek feltenni a józanparaszt ésszel megfogalmazott kérdéseinket, nagyon nagy szeretettel köszöntjük a stúdióban Karsai Krisztát és Lichtenstein Andrást, az STE Állam- és Jogtudományi Kar Bűnügyi Tudományok Intézetének intézetvezető professzorát és tanársegédjét. Sziasztok! Hello! Sziasztok! Sziasztok! Hát köszönjük szépen, hogy itt vagytok velünk, legyen ez az első, és én már most így rögtön az elején szeretném felhívni mindenkinek a figyelmét, hogyha valakinek esetleg még kuszább kérdések jutnak majd eszébe, mint ami nekünk Gergővel, akkor minden adáshoz tartozik majd természetesen egy Facebook poszt, és az Őrültek Facebook oldalon, és itt nyugodtan kommentben árasztatok el minket kérdésekkel, mert hogy a 10 részből a 10., az utolsó, az hát kvázi egy olyan epizód lesz, ahol hát majd elétek szeretnénk tárni ezeket a kérdéseket, amik érkeztek a hallgatóktól, úgyhogy bátorítunk mindenkit, hogy mindegyiknél hetente jelentkezünk, mindegyiknél nyugodtan kérdezzetek, az utolsó rész pedig erről fog szólni, hogy a ti válaszait, vagy ti kérdéseitekre is legyen válasz. Nagyon ügyes vagy. Igyekszem. Az igazság, hogy nehéz ebbe így belekezdeni is. Digicrimius sorozatnak tudjuk ezt mi is elnevezni, mert hogy ez egy ennél, hogy most itt vagytok velünk az Őrültekben, sokkal, de sokkal nagyobb projekt. Mit tartalmaz ez egyébként? Hát akkor elmondanám, de azért szeretnélek megdicsérni benneteket, mert ahogy összefoglaltátok a múltkori adásban, az nem csak egy próbálkozás volt, az igazán jól is sikerült. Ja, jó van. Valami sikerült. Okay. Ez volt a 10 rész az összes próbálkozásunk, tehát innentől már ti jöttök. Köszi szépen. Szóval a Digicrimius egy olyan egyetemi projekt, ahol itt a Szegedi Egyetemen a kollégáimmal, illetőleg egy német és egy török egyetem hasonló kollégáival azt határoztuk el, hogy a digitalizáció és azok a társadalmi változások, amit a digitalizáció hoz az életünkben, azok miként jelennek meg a büntetőjog területén, és hogy ezt a kérdéskört a ma joghallgatójának megmutassuk, bevezessük őket ebbe a világba, és felkészítsük őket arra, hogyha 2-3-4 év múlva végeznek, akkor milyen problémákkal fognak már a jogi munka során szembesülni. Ez azt jelenti, hogy ez az oktatási projekt, ez tananyagfejlesztéssel, kurzusfejlesztéssel, illetve egyéb konferenciák szervezésével zajlik, és ennek van egy olyan része is, ahol már végzett jogászokat képezünk, úgymond, és a jelenlegi munkájuk során felmerülő új kihívásokat próbáljuk meg együtt feldolgozni, és ami miatt most itt ülünk, hogy van egy olyan pillére is, ahol az átlagpolgárokkal szeretnénk megismertetni mindazokat a kérdéseket, amelyek szerintünk nagyon fontosak ebből a szempontból. Nem azért, hogy ő belőlük jogászokat képezzünk, arra ott a jogi kar, el lehet végezni, hanem azért, mert... Ezt mondod, mintha ez annyira nagyon egyszerű lenne, vagy hát nem tudom, nyilván mi mind a ketten kommunikációt szakot végeztünk. Van, akinek egyszerű. Igen. Maradjunk ebben szerintem, hogy van akinek... Számoljuk utána, több 10 000-en elvégezték ezt. Mondjuk amióta Szegeden van jogi kar, ugye 100 éves évfordulót ünnepeltük tavaly, meg 150 éves maga a jogi kar, mert ugye Kolozsváron kezdte, mindegy. Hát számoljunk utána, több 10 000-en már elvégezték, bocsi. Oké, elhiszük. Szóval... Ez minket minősít, de mindegy. Tehát, hogy nem az a célunk, hogy még ha sokat is fogunk ezekről a kérdésekről most itt beszélgetni, hogy teljes jogászokat képezzünk, de az a helyzet, hogy a büntető igazságszolgáltatás körében is, és most ide beleértjük a bűncselekményeket is, meg hogy a nyomozóhatóságok miként járnak el egy büntetőügyben, alapvetően befolyásolja ez a digitális transformáció, és az, amit most megélünk. És akkor ez az elsődleges célkitűzés abban, hogy egy olyan formátumban ragadjuk meg ezeket a kérdéseket, amik reményeink szerint
az örültek hallgatóink keresztül sok emberhez el fognak jutni. Most így végigpörgetem az agyamba, biztos, hogy rengeteg olyan téma van, nem fog tudni most konkrétat mondani, mert nagyon sok ilyen volt, ahol szóba jött az, hogy egyébként, ha valami történik az online térben, akkor azt mondjuk akár a magyar jog, akár így nemzetközileg, hogyan tudja lekövetni, vagy mennyivel később jönnek szabályozások, mint ahogy valami egyébként életszerű. De talán ne innen induljunk ki, mert lesz itt még 9 rész, ahol nagyon-nagyon konkrét példákat ígértetek nekünk, és nagyon konkrét példákon keresztül próbáljuk majd bemutatni azt, hogy milyen a kapcsolat a büntető igazságszolgáltatás meg a tech világ között. Mikor lehetett az első pont, amikor gondolkodni kellett egyáltalán azon, hogy az online tér és a jog az valahol összekapcsolódjon? Én azt gondolom, hogy rögtön az internet megjelenése pillanatában, tehát mindannyian, vagy vannak köztünk early adopterek az új technológiákra, és a bűnelkövetők között is vannak, tehát ugyanúgy rámozdulnak az új technológiákra, és ugyanúgy ezek bűncselekmények elkövetésének eszközei lehetnek. Tehát általában hamarabb megjelenik a való életbe elkövetés eszközeként, vagy a bűnözők felhasználják hamarabb ezeket az új technológiákat. Legyen ne csak a számítógépes bűnözésről, hanem bármiről szó, ezt évek múltán tudja csak lekövetni a jogrendszer. Ezért is tartjuk fontosnak, egy kicsit a Krisztára visszautalva, hogy minél többen hallják és láthassák a mi projekt eredményeinket, mert van egy ilyen nagyobb küldetésünk is a bűnmegelőzés vonatkozásában, bár ez nem közvetlen célja a projektnek, de reméljük, hogy a hallgatóitok is megismerik ezeket, és talán olyan elkövetési formákról is tudunk beszélni, amelyeknek bármelyikünk kitett lehet, és hogyha hallottunk már róla, akkor talán nehezebben válunk bűncselekmény sértettjeivé ezek vonatkozásában. Uh-huh. És tehát ugye ennek van egy olyan része, hogy ezt elkezdtétek az egyetemen belül is oktatni, tehát erre elkezdődött az az igény, hogy nem csak a már jogot végzett ügyvédek, jogtudósok kezdik el ezt az egészet fitoktatni, vagy feltárni, bocsánat, nem fitoktatni, nem feltárni, hanem ezt most már bele kell venni a tananyagnak. Milyen volt így elsőre a visszajelzése a hallgatók részéről? Gondolom, ők azért jobban tudtak kapcsolódni már az első pillanattól. Azt gondolom, hogy igenis, meg nem is, mert a katedra másik oldalán állva, bizonyos élettapasztalattal rendelkezve hajlamosak vagyunk azt képzelni, hogy a fiatalabb generáció minden új dologra nyitott, és azonnal jobban tudja nálunk, hogy mi az a felhő, meg mi az a, nem tudom, kriptó. Ezért biztosan találkoztunk, vagy nyilván tapasztalat is van erről, hogy találkoztunk olyan hallgatókkal, akik azonnal képbe voltak, hogy ez micsoda. De azért mondtam, hogy igenis, meg nem is, mert a hallgatói populáció egy másik része, azon kívül, hogy van social media, mögé, vagy a technológiai fejlődés mögé nem lát, nem is érdekli, föl se tűnik számára. Így aztán tehát azon elgondolkozni, hogy mondjuk a platform munkavállalásnak milyen jogi felelősségi rendszere van, vagy hogy mondjuk a blockchain technológia mondjuk milyen nehézségeket okoz a bűnöldöző hatóságok számára, mondjuk a lefoglalás, vagyoni eszközök lefoglalása szempontjából, ott először azt kell megugrani, hogy egyáltalán mi a blockchain, és miért probléma a vagyon lefoglalása akkor, hogyha valakinek kriptóban van az az illegális vagyon, amit mondjuk kábítószer előállításból vagy forgalmazásból szerzett. Tehát a kérdésedre az a válasz, hogy egyébként ezen túlmenően én úgy gondolom, hogy jól fogadták, nem? Én azt gondolom, hogy abszolút pozitív volt a visszajelzés, de számomra az volt egy érdekes tapasztalat, hogy a joghallgatók közül sem, ahogy Kriszta is mondta, nem mindenki volt tisztában azzal, hogy milyen elkövetési formák vannak, vagy hogy lehet, hogy a sérelmükre már követtek el valamit, csak ők nem ismerték fel, hogy az büntetőjogilag releváns. És ez valóban nem egyszerű, mert amikor mi beszélgetünk egymás között az intézetben, akkor is előfordul, hogyha nem ez lenne a szakmánk, és nem lenne ez a szakmai ártalom, akkor nem biztos, hogy felismernénk egy ilyen telefonos banki csalást, vagy valami ilyesmi. Nekem is volt már, hogy néhány percnek el kellett telnie, mert annyira megtévesztésig hasonló volt egy valódi banki híváshoz az a csalás kísérlet, hogy
azt gondolom, hogy ha nem ezzel foglalkoznék, akkor valószínűleg károm keletkezett volna. Durva. És ami nekem ilyen legnagyobb megdöbbenés volt, hogy készültünk erre az egész projektre, és ugye leültünk, hogy akkor kezdjük el megvizsgálni, hogy a büntető igazságszolgáltatás meg a digitális fejlődés az hol indult el, és előjött egy ilyen fura kifejezés, hogy félszínlelés, amit nem is értettem, hogy a technológiai világhoz, meg a technológia fejlődéséhez hogyan kapcsolódik, de hát szó szerint a KH-tól kell indulnia ebben az esetben. Még mielőtt ezt András elmesélni, mert az ő szájából szerintem nagyon jól hangzik ez. Igen. Az általános tételt azért elmondanám, hogy ugye most a büntetőjogról beszélünk, ugye a társadalmi együttélési szabályok betartására hivatott, és akkor a társadalmi együttélési szabályok azok általában valahogy erkölcsi, morális szabályokban rögzítettek, nyilván egy csomót ugye átvesz utána a büntető törvénykönyv, de ugye az világos, hogy azokat az értékeket védi egy mindenkori büntető törvénykönyv, amit az állam, a társadalom fontosnak tart, és hogy ezeket áttranszformálja ilyen tilalmakká. Ne ölj, ne lopj, most majdnem mondtam volna tovább a 10 parancsolatot, de szerencsére nem az van a büntető törvénykönyvben, meg hogy nem hamisítasz pénzt, nem hamisítasz okiratot. De ezek az értékek, hogy mit védelmezünk egy adott idő pillanatban a büntetőjog eszközeivel, az ezért változik. Ahogy változik a társadalom. És mitől változik a társadalom? Morálisan fejlettebbek kiválunk például, vagy a technológia ugye körülöttünk megváltozik, és olyan dolgok válnak teljesen természetes és hétköznapivá, amelyek korábban elképzelhetetlenek lettek volna, de amelyeket korábban valamilyen úton, módon nem is ismertünk fel, és ezért a védelem, mondanám így, az máshogy alakult. És akkor szerintem itt nagyon jó az, amit András mindjárt ilyen például, mondani, hogy felkapcsolunk egy villanyt. Ez volt olyan idő, amikor nem volt természetes, hogy hazaérsz, és az ember megnyomja a gombot, és lőnvilágosság. Így van, ez is egy technológiai változás, és ez szorosan kapcsolódik az első magyar büntető törvénykönyvből egy szexuális bűncselekmény, a férszínlelés, amire vonatkozott a kérdés. Így gyakorlatilag arról volt szó, hogy megtévesztette a nőt, a feleséget egy nem a férje úriember, aki az éleple alatt bebújt a hitvesi ágyba, és... Úriember, igen. Amikor kimondtam, akkor már én is elgondoltam. Idézőjelbe köszönöm a kiegészítést. Tehát, hogy azzal tévesztette meg, hogy a sötétben a férjének színlelte magát, és ezt felhasználva végzett vele szexuális cselekményt. Ugye egyfelől ez egy technológiai változás, nem volt villany, meg kellett várni az estét, és akkor lehetett ezt az elkövetési magatartást kifejteni. Bocsánat, ezen nem tudunk nem röhögni, de... Hát de most képzeld el. De valóban itt indult. Ha belegondolunk, szerintem ennek van egy olyan része is, hogy még nem voltak olyan modern fogamzásgátlási módszerek, és az is végül is valamilyen szinten egy technológiai forradalomnak a következménye. Ritkábban voltak együtt az emberek, lehet, hogy nem tűnt föl egy ilyen színlelés alkalmával a feleségnek, hogy nem a férje van ott. Persze azt a jogtörténészeknek kell megmondani, hogy milyen gyakran követték el ezt a bűncselekményt, arra nekünk nincs információnk, hogy ez a honottyáknak volt az élénk fantáziája, és később miután lett villany, és valószínűleg nem volt olyan releváns ez a bűncselekmény, meg megváltoztak az embereknek a szokásai is, azután ez kikerült a büntető törvénykönyvből. Úgyhogy a technológia a társadalomra is gyakorolt hatásokat, és végső soron a büntetőjogra. De ez az első kérdés, ez szerintem szorosan kapcsolódik, hogy nagyon lassan követi le a büntetőjog ezeket a változásokat. Tehát a 19. század végén már benne volt ez a bűncselekmény a BTK-ban, és a 20. század első negyedében is benne volt még, amikor már valószínűleg, hogyha még valaha releváns is lehetett, addigra azért már talán még kevésbé. De, és óriási. Nyilván ennek az oka az, hogy ahhoz, hogy ebből törvény vagy bármilyen BTK passzus keletkezzen, ahhoz azért körbe kell járni elég sok mindent, és vagy az van, hogy kell egy esetnek történni, ami indikálja ezt az egészet, vagy az, hogy a jog alkotás folyamata és a technológiának a fejlődése az úgy kéz a kézben jár, és ahogy változik ahogy mondjátok, a társadalomnak a fejlettségi szintje, mondjuk technológiai, nyilván a jogalkotó is megpróbálja
ha nem is utolérni, de legalább belevenni a passzusokat, és amikor egy ilyen nagy-nagy változás történik, de hogy ez elméleti síkon, vagy nem tudom, ti, akik sűrűn foglalkoztak a jog tudományával, van erről már az első pillanat, vagy tehát, hogy előrevetítve párbeszéd esetleg? Tehát, hogy az a kérdésem, hogy előjönnek-e olyan kérdések, amik majd lehet, hogy hosszú-hosszú évek múlva fognak konkrét törvényé válni, de hogy már előtte megvannak-e ezek a párbeszédek? Nagyon jó a kérdés, és azt tudom mondani, hogy az lenne jó, ha minden esetben ez lenne, hogy hosszas előkészítés és rákészülés előzné meg mondjuk minden új bűncselekmény bevezetését a büntető törvénykönyvbe, de valójában nagyon sok esetben történik valami, amit nem képes lekezelni a jelenlegi jogi szabályozás, mert mondjuk a büntetőjog az olyan, hogy csak azt lehet büntetni, ami épp akkor a törvénybe pontosan bele volt foglalva, amikor elkövették. Nyilván ennek is számos, hát elsősorban alapelvi jelentősége van, de filozófiai értelemben, mert hogy elvileg tudnod kell, hogy mi a jó és a rossz, és a választás az a tiéd. Na mindegy. De tudok példát mondani arra is, amikor megfontoltan és előre gondolkodva történt jogszabálymódosítás. Egyébként úgy, hogy valójában mindenki a hasát fogta a kuncogástól. Ez volt a 2000-es évek elején a klónozás tilalmának a bevezetése. Az, hogy Magyarországon 12 évvel a rendszerváltás után a klónozás bűncselekménnyé vált, az, hát ez egy olyan kirívó eset volt, vagy tehát hogy mondjam, jó, mondjuk nyilván ti még fiatalabbak vagytok, nagy ilyen orvoskrimik voltak divatban a 90-es években, ahol minden másodikba klónoztak jogellenesen, meg így, meg úgy, meg amúgy. Tehát onnan ismertük, hogy mi az a klónozás, de a világ nyugatibb része éppen a Dolly nevű bárány klónozása miatt föleszmélt, és egy nemzetközi egyezményben megtiltották a klónozást, meg még egy pár hasonló jellegű mutatványt az emberi sejtekkel, és mondom, 2000-es évek eleje közepén járunk, mi is csatlakoztunk ahhoz az egyezményhez, és be is vezettük a klónozás tilalmát a BTK-ba. De hát annak a jelentősége, vagy a gyakorlati jelentősége, inkább így fogalmaznék, hosszú-hosszú évtizedekig, most ugye körülbelül 15 éve van hatályban, föl sem merült. Most már azért, amikor van génszerkesztés, meg ilyesmi, maga az emberi, egy teljes embernek a klónozása még mindig technológiailag valószínűleg nem lehetséges, de valójában azt kell, hogy mondjam, hogy mivel szinte mindenhol ez bűncselekményi tényállás jelent, ezért nem is ebbe az irányba haladnak az orvostechnológiai fejlődések. Más esetekben pedig inkább az van, hogy történik valami, és akkor úgymond, most értsétek jól, szaladunk utána. Tehát, hát reagál rá. Igen, jól. igen. Ilyen volt például az, hogy az áramlopást azt egy bizonyos idő után elkezdtük úgy kezelni, mintha ingó dolgot lopna el az ember, de ehhez a törvényt módosítani kellett. Vagy akár még azt is lehet említeni, hogy ugye újabban, amióta a személyes adatoknak olyan értéke van, és olyan jelentősége a mögöttes más jogállakbeli védelem miatt, hogy tulajdonképpen az a büntetőjogra is kihat. Vannak olyan büntetőjogi tényállások, amik a személyes adatokkal való visszaélést rendelik büntetni. 20 évvel ezelőtt ez elképzelhetetlen lett volna. Ha valaki kinézte egy iratról valakinek mondjuk a születési dátumát, az anyjanevét, és senkit nem érdekelt valószínűleg. És amióta meg van a GDPR-unk, ami, tehát hogy ott lehet azt talán érzékeltetni, hogy ott nagyon próbálta lekövetni a joga a történéseket, igen, és szerintem ott az, hogy ilyen nagyon hirtelen vezették be meg, már amennyire hirtelen, így a társadalom számára nagyon hirtelen volt, nyilván ott volt egy ilyen megelőző sok-sok probléma, de hogy ahogy bevezették, és utána azt, ahogy nem tudtuk kezelni, mert hogy igazából nagyon sokan nem tudták kezelni, ott éreztem én azt, hogy itt most van valami probléma, de nyilván kellett a jognak lépnie, és azóta is szépen finomodik. Tehát ott nem az volt, igen, hogy itt most előre ki van minden találva, hanem gyorsan kell valamit dönteni, majd utána finomítjuk. Igen. De még azt is érdemes megfogalmazni, hogy ugye a
a büntető törvénykönyvben ezek az úgynevezett tényállások rendkívül absztraktak. Tehát van olyan, hogy sikerül valamit beiktatni a törvényben, és utána, még ha tovább fejlődik a technológia, az a korábban beiktatott tényállás továbbra is érvényes lesz. Például Magyarországon is, tehát a rágalmazás az egy bűncselekmény. Becsület csorbításra alkalmas tényállításának a büntetendőségéről beszélünk. És egy időben nagyon tehát küzdöttek a bíróságok azzal, valójában mindig a felmentés volt a vége, hogy mi van akkor, ha ez a tényállítás mondjuk egy képben jelentkezik, akár, és elsősorban mondjuk, hogy meghamisítanak valakiről egy fotót. Mémesedik. Tehát, hogy nézzünk egy konkrét dolgot, hogyha mondjuk ilyen Gergőről lövök egy fotót, és Photoshopban nem is tudom, elcsúnyítom, meg még jobban kövérítem. Hát valami becsület, az egy becsület csorbítására alkalmas. Bármi olyat csinálok vele, amivel én módosítom azt, ahogy ő kinéz, meg amit gondolhatnak az emberek. Az még a becsület csorbítására nem alkalmas, de mondjuk egy olyan helyzetet mutat be, ami mondjuk egy tényt közvetít, hogy épp, nem tudom, bocsánat. Akkor oda rakom egy autó mellé, ahogy feltöri. Úgy van, vagy szívja marihuánát, vagy ilyesmi. Aha, jó. Itt ugye a képfelvételt hamisítottad, és becsület csorbítására alkalmas közlést tulajdonképpen közvetítesz ezzel, ez sokáig nem volt bűncselekmény. Mert nem tudod mit kezdeni vele. A tény állítása az hagyományosan és mondjuk klasszikus büntetőjogi felfogásban az vagy szóban, vagy írásban történik. De az, hogyha látsz egy képet, és az ugye azt az asszociációt hozza, tehát hogy úgy érted meg, hogy na ez az ember ezt csinálta, az ugye már a földolgozásban, a kognitív feldolgozásban már egy tényállításként jelentkezhet. Nem tudtak vele mit csinálni. Muszáj volt a BTK-t módosítani. És miért mondom ezt? Várjál, miért mondom ezt? Mert ez nem a fake newsra, meg a deepfake-re kitalált tényállás. Jóval korábban már vagy bekerült a büntető törvénykönyvbe, de ma azzal, hogy eléggé absztrakt a tényállás megfogalmazása, a deepfake videókat, amennyiben becsület csorbítására alkalmas tartalmat közvetítenek, le tudja fedni, nem? Ja, abszolút. Hát ugye, de hogy értsd, mert én ezt most azt hiszem tök jól megértettem, tehát, hogy van az, hogy vannak, ugye onnan indulunk ki, hogy a büntetőjogban lévő passzusok, meg minden, az azért van, hogy egymástól megvédjék az embereket, kvázi, most így nagyon leegyszerűsítve. Tehát hogy tehát mindig a védelem a fontos, és van az alapvetés, amit mondjuk, nem tudom, 50 évvel ezelőtt kitaláltak, hogy a becsület sértés, becsület 100, az úgy, az attól meg kell védeni azt, aki ellen történik ez az egész, de hogy a technológia is bejött mondjuk a képszerkesztés, meg a deepfake. Akkor még erre nem tudtak gondolni, hiszen még nem létező technológiáról beszéltünk. Maga az állítás megmarad, hogy meg kell védenem, csak már nem csak szóban és írásban, hanem meg kell védenem mindenhol máshol is. És tehát a jognak ezt folyamatosan figyelnie kell, és finom hangolnia, kvázi. Abszolút. Tehát az alapértékek azt gondolom, hogy változatlanok. Az, hogy milyen módon éri támadás ezeket az alapértékeket, a becsületet, vagy bármi mást, az, amit finom hangolni kell, ahogy mondod, és erre kell alkalmassá tenni a büntető törvénykönyvet. Ez egy tökéletszerű példa, úgyhogy nyilván adja magát a kérdés. Ha viszont akkor én ilyet csinálok, és Gergőt odafotoshopolom egy autó mellé, ahol éppen feltöri és el akarja lopni, tehát én azt állítom róla egy kép által, hogy ő lopni fog, vagy ellopott egy autót, ezért én mit kaphatok? Hát ugye itt, bocsánat, itt ilyenkor nem történik egyből, tehát a rendőrség nem megy, nem, hogy... Hát ha te felháborodsz, hogy na... Tehát itt nekem fel kell háborodnom. Hát jó, hivatalból is észlelheti, de ha mondjuk föltöltöd egy közösségi média felületre, és valami oknál fogva figyelik a tevékenységet. Ezt értem, csak nehezen tudom elképzelni, hogy ezt tényleg figyelik. Általában figyelni kellene, de ebben az esetben hát tényleg... Igen, kellene. Én is ezt hallom ki ebből. Tényleg a Gergőnek jogilag is szüksége van arra, hogy kívánja a felelősségre vonásodat, vagy hogyha belefér a ti kapcsolatotokba, és erről lemond, akkor... Kipróbáljuk? Hát nem, igen, de nem, ez azért nagyon fontos, mert szerintem ebben nagyon sokan vagy
Tehát aki nem foglalkozik joggal, az sokszor beleesik ebbe a hibába, és ezt sokszor én is tapasztalom, hogy megtörténik valamilyen bűncselekmény, mondjuk egy becsületsértés. Ott hiába mondja azt hát ez becsületsértés. Jó, oké, de ennek van egy eljárási rendszer. Igen. Tehát ez magánvádas, nem feltétlen. De becsületsértés az igen. Igen, tehát hogy... De előtte még magánindítványos is, de... Jó, de belemeltünk ilyen, csak hogy ezt... Nem menjünk bele, mert én már elvesztem a fonalat. Tehát, hogy itt két külön dolgot kell szerintem kezelni, az, ahol a hivatalnak, tehát a rendőrségnek, vagy bármilyen ilyen intézménynek el kell járnia, meg van az, hogy neked kell ezt az utat kijárni. Igen. És ebben szerintem sokan nincsenek tisztában, és szerintem a technológiai rész, ahol történik, ami most így az én fejemben van, az sokkal inkább az, hogyha ellened történik valami, az csak te tudod, és neked kell elindítani. A rendőrség úgyse fog ott lenni. Igen. Főleg nem az online térben. Igen. Bocsi, szóval nem megyek tovább, hanem még mindig nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy ez esetben akkor én megcsináltam ezt a képet, Gergő felháborodott, én pedig mit kaphatok? Vagy ez mind múlik, hogy én mit fogok kapni? Ha olyan bűncselekményről van szó, ami mondanám így enyhe súlyú, nem mindegy. Tehát ha például a rágalmazásról vagy becsületsértésről van szó, akkor ugye kell a sértettnek a magánindítványa, tehát ami azt jelenti, hogy kéri a megbüntetésedet. De ezek az ilyen típusú bűncselekmények azért 1 évig, 2 évig terjedő szabadságvesztésnél nem súlyosabban fenyegetett bűncselekményekről van szó. Nyilván vannak olyanok is, ahol a magánindítvány azért egy sokkal nagyobb tárgyi súlyú bűncselekményhez kötődik, de annak más az oka, azt majd esetleg egy későbbi podcastban is el tudunk beszélgetni szexuális bűncselekmények esetén. De... Szerintem ez is épp elég nagy súly. Tehát mármint, hogyha csak abba gondolunk bele, hogy manapság mennyire egy egyszerű dolog az, hogy én photoshopoljak egy ilyet a Gergőről, persze, és ahhoz képest lehet az a vége, hogy 1-2 év szabadságvesztés. Ez egy nagyon komoly dolog. Jó, de hát a büntetés kiszabás során, ha első bűntényes vagy, és számos más tényező van, azért nem fognak azonnal végrehajtandó szabadságvesztés. Persze, világos. Szóval minden esetre ez a képfelvételes dolog, most megnéztem, 2013 óta van a BTK-ban. Mert hogy előtte nyilván voltak már, különösen politikusok vonatkozásában ilyen hamisított hangfelvételek, meg ilyesmi, de még korábban egyszerűen tehát nem voltunk képesek úgy hamisítani, hogy ne vegye észre mindenki, vagy azonnal ne lehessen észrevenni a hamisítást, és ami miatt ezt a példát hoztam, az az, hogy mivel absztrakt, tehát kellően általános módon van megfogalmazva a törvényben, a ma digitálisan elképzelhető hamisításokat simán lefedi. Tehát amit azért hoztuk ide egy deepfake ilyesmi. Tehát azon nem kell gondolkodni jogalkotónak, hogy lehet-e büntetni, hogyha valaki akár egy rosszabbul sikerült mémet, vagy akár mondjuk politikusok szájába ad olyan választási beszédet, ami a becsület csorbítására alkalmas. Ha hamisított, akkor a büntetőjogi felelősség megállapítható. És ugye eddig most így úgy onnan próbáltuk megvizsgálni, hogy a technológia segít a bűncselekmények követésében, vagy hát nagyobb esélyt ad rá, de hogy... Új típusú. Igen, hát jó, de itt kell a technológia de másik oldalról igen, is, meg akarom fordítani, hát vagy inkább az, hogy hogyan lehet a technológia segítségére az egész igazságszolgáltatásnak, tehát hogy ez ugye két oldalú innentől kezdve, és... Hát meg, bocsánat, maradva ennél a példánál, azt is be kell bizonyítani, és ahhoz is kell a technológia, hogyha ő azt állítja, hogy ez nem egy igazi kép, oké. De azt is be kell bizonyítani, hogy ez photoshopolva lett, vagy hogy ez hozzányúltak ez a képhez, és nem valódi. Hát akár igen, ilyen részletességgel, meg az, hogy tehát milyen más egyéb olyan technológiai eszközök vannak, mondjuk ha nézzük ezt feltalálták a villanyt, és mindenhol lett villany, de hogy azért elkezdődött egy olyan technológiai boom az elmúlt 100 évben, hogy azért az igazságszolgáltatás is nagyon-nagyon sok eszközt tud a saját hasznára használni. Igen, szerintem ez egy kicsit egy macska-egér játék, és ez sajnos az a része, ahol egy kicsit az igazságszolgáltatás szalad a bűnelkövetők után. Tehát azért, mert ez egy olyan nagyon nagy rendszer, nagyon sok szereplővel, és nyilván ezek a technológiai eszközök, ezek nagyon sok pénzbe kerülnek, és nagyon sok idő
és képzés kell ahhoz, hogy esetleg az idősebb vagy kevésbé tech-savvy igazságszolgáltatási szakembereket is felzárkóztassák arra, hogy egyáltalán tudjanak arról, hogy van ilyen, hogy deepfake, milyen veszélyek leselkednek, vagy milyen új elkövetési formák jelennek meg. Ez egy kicsit nehéz, ugye nem lehet azt, hogy azonnal lecserélni az egész igazságszolgáltatási gárdát fiatalabb, vagy technológiailag jobban képzett szakemberekre, csak azért, mert vannak ilyen új elkövetési formák. Ahol fejlődést látunk, az az adatbázisoknak a megjelenése, az iratok digitalizálása, bár itt is azt gondolom, hogy egy kicsit lassabban adaptálják ezeket. Tehát most már minden irat a bíróságon például egy online rendszerben van, digitálisak az akták, e-akta, de a mai napig sokan kinyomtatják ezeket az aktákat, már csak azért is, mert mondjuk egy 10 000 oldalas iratanyagot talán könnyebb papírról olvasni, mint a monitorról. Tehát ennek van egy ilyen oldala is, illetve amit még megemlíthetünk az az, hogy telekommunikációs eszköz útján, tehát majd, hogy nem Skype-on keresztül is lehet tárgyalást tartani. Tehát ebben nagyon nagy segítség. Ugye gyorsabb, hogyha nem kell odautazni a tárgyalás helyszínére, vagy gyorsabb, hogyha nem kell valakit a börtönből előállítani a bírósági tárgyalásra. Ez abszolút igen, de hogy lehet követni őket, az azért még nem egyértelmű. Igen, de szerintem ez tök jó. Emlékszem is, azt hiszem a Covid alatt volt ez hogy ott kezdődött, hogy videócseten mentek, és az akkor ilyen nagyon nagy hír volt, de hogy tulajdonképpen ma meg már így nagyjából így be is integrálódott. Nyilván, ahol tudnak, ott személyesen megcsinálják mondjuk a bírósági tárgyalást, de hogy van lehetőség, és hogy kezdje el használni az intézmény. Ez nagyon egyébként, hogy ezt is felhoztad, és szóval hoztad, hogy egyébként meg akkor az igazságszolgáltatás munkatársait is képezni kell, megadni a lehetőséget, hogy ezt a fejlődést le tudják követni, és az látható, hogy ez nem egy egyszerű dolog. Én tudom, nyilván nem fogok most konkrét dolgokat, meg neveket mondani, de hogy van olyan ismerősöm, aki mesélte, hogy volt egy cég, ahol sajnos külföldről hackerek megtámadták a szerverüket, az összes adatukat ellopták, stb. És hát kiment 2 rendőr helyszínelni, hogy akkor mutassák meg, hol történt a betörés. És átakadt, hogy mi az, mit mutassunk meg, hogy törtek be a szerverünkre fizikát, hogy mutassam meg, és nem értették, hogy itt mi ezzel a probléma. Itt a kábel, itt jöttek be. Szóval ez biztos, hogy nem egy egyszerű feladat. Hát, sőt, de hát szerintem ti tudjátok a legjobban, hogyha mondjuk van valami olyan típusú bűncselekmény, hogy mondjuk épp hacker támadás alatt áll, nem tudom, valami kritikus infrastruktúra. Krimi, de simán megtörténhet ilyen. És tegyük fel, hogy egyébként a bűnüldöző hatóságok és terrorelhárítás, nem tudom, ilyesmi, tisztában vannak a helyzettel, és kimennek, mit találnak egy üres raktárépületbe, egy villogó számítógépet. Igen. Mi a kérdés? Lelőjük, mármint kikapcsoljuk, elvigyük, lefoglaljuk, vagy hagyjuk, hogy valós időben csinálja meg a dolgokat, mert ugye nem tudjuk, hogy mit fog előidézni az, hogyha levesszük a hálózatról. Ez egy szakértői kérdés. Tehát nem? Igen, Tehát abszolút. Persze. És lehet, hogy 10 évvel ezelőtt, vagy 15 évvel ezelőtt ilyesmi típusú jelenetek voltak, nem tudom, a 24 című ragyogó sorozatban, de ma már azt kell, hogy mondjam, hogy ez az ilyen típusú helyzetekre való felkészülés az kulcsfontosságú. És hát most érted, mi mondjuk, van, ha lekapcsol... Na tételezzük fel, hogy akkor mondjuk egy magyar igazságszolgáltatásnak a szakembere meg tudja hozni ezeket a döntéseket? Vagy itt minden esetben akkor kivonulnak, maradjunk ennél például, kivonulnak, és akkor felhívnak egy szakértőt, hogy muszáj. Gyere te is, nézd meg, mondj rá át vagy B-t, és addig várnak, vagy tehát, hogy arra vagyok kíváncsi, hogy egy ilyen folyamat az hogyan zajlik le a való életben? Én azt gondolom, hogy a helyszínelőnek annyit kell meghoznia azt a döntést, hogy hozzányúlhat-e ahhoz a tárgyhoz, ahhoz a bizonyítási eszközhöz, például ahhoz a számítógéphez, amin szemmel láthatóan fut valamilyen program, vagy valami aktív letöltések vannak, vagy csatlakoztatva van a hálózathoz. Azt kell
ő neki tudnia, hogy ezt békén hagyja, és csak ott biztosítja, hogy ne vigye el senki, és ne nyúljon hozzá, vagy lekapcsolhatja, összepakolhatja, és beviheti el a kapitányságra, vagy a bűnjelkezelőhöz. Nyilván ugye az a szerencsés, hogyha azt a döntést tudja meghozni, hogy azonnal ki kell rendelni egy szakértőt, és odahozni a helyszínre, aki majd megnézi. Tehát azért nem szabad összepakolni. Ez ugyanolyan, és nem sokban különbözik igazából, mint hogy egy emberölési helyszínt nem szabad összejárkálni cipőbe. Mert lehet, hogy csak lecsukom azt a laptopot, de akkor azzal úgy olyan alvó állapotba kerül, hogy a hálózatról lejön. Ezt nem tudhatjuk, hogy van beállítva, hogy futni fog-e tovább. Ezek olyan kérdések, amit most nyilván mi csinálunk egy tech podcastet, én biztos nem mondanám magam ilyen szempontból szakértőnek, de valószínűleg én se tudnám a helyes választ, hogy most egy ilyen helyzetben, hogyha egy konkrét hacker támadás történik egy szerver ellen, akkor mi lehet a jó megoldás? Hogy te azt... Hát állj föl az asztalod elő, azt menj haza. Menj oda, engedd el a munkát mára. Olyan sok mindent, mert nem nagyon tudsz ezzel kezdeni. Igen. Mennyire, tehát hogy a bűn üldöző szervezeteknek nyilván erre fel kell készülnie. Tehát mondjuk a rendőrségnek, nyomozónak. De a jogalkotó és a ti szemszögötek, tehát akik tényleg a jognak az alapját, csimbarosszóját is kutatják, meg figyelik, mennyire nehéz átültetni ezt az egészet. Hogy csak mondok egy példát, ugye itt egy számítógépünk van. Ki lesz tehát hogy mondjuk egy normális bűnténynél, bocsánat, hogy így hívom, ott megvan, hogy ki követi el az egészet. De ahogy beérünk a digitális térre, az is kérdezem, az is bűnelkövető, mondjuk itt a hackeres például, aki a programot megírta, vagy az, aki elindította? Mert ugye eszközt használ valamire, de a célja az ugyanaz volt, tehát mennyire nehéz itt tehát a digitális világnak a nem emberiségét figyelembe venni. Hát nehéz, persze. Ezek a elemek, amiket itt felsoroltál, ezek mind problémát okoznak. Nyilván megint csak arra tudok utalni, hogy abban a pillanatban, amikor a büntető törvénykönyv a számítógépes rendszerekkel kapcsolatos visszaélést tiltja, abban már minden benne van, mint számítógépes rendszer fogalom, a laptoptól elkezdve az okostelefonon át, akár parkolóautomata is, ami valamilyen célra vezérelt algoritmusokat futtat, és hogyha megvan, hogy tehát megvan az a tevékenység, be tudjuk azonosítani, ami a büntetőjog számára releváns, akkor már segédeket is. És hát azért a magyar büntetőjog is olyan, hogy az úgynevezett részeseket, tehát a felbújtókat, a bűnsegédeket is büntetni rendeli, sőt, bizonyos kontextusban azokat is, akik olyan eszközöket állítanak elő, amik aztán később lehetővé teszik mondjuk a hekkelést, vagy mondjuk a számítógépes bűncselekmények között is van ilyen, vagy mondjuk a kábítószeres bűncselekmények között is, hogy akik azokat a gépeket, vagy eszközöket állítják elő, vagy mondjuk szintetikus kábítószer előállításánál azokat, akik mondjuk a képleteket elkészítik. Na mindegy. Kábítószerekről majd csak akkor, hogyha digitalizációhoz lesz közük. Tehát abszolút releváns a kérdés. Nem könnyű. De muszáj valahol megugrania ezt minden egyes ügyben a büntető igazságszolgáltatásnak, pontosan azért, mert amilyen szankciókkal dolgozik ez a fajta felelősségre vonás, ugye legvégső esetben a szabadság elvonása, de a vagyoni szankciók is nagyon komolyak, csak akkor lehet elítélni valakit, hogyha biztosan tudjuk, hogy ő volt, és azt csinálta, amit a törvény tilt. Ha bármilyen kétség van, akkor felmentés van. És van arra példa, nem tudom, kérdezem, hogy mondjuk az én elképzelésem szerint azért az ilyen digitális, meg online térben, meg bármilyen új technológia által elkövetett bűncselekmények, mondjuk nem így Magyarország a gócpontja, hanem mondjuk ez így nyugatabbra történik tőlünk, mondjuk tegyük fel, Amerikában azért szerintem több történik ilyen. Hogy van arra lehetőség, hogy ott történik egy jogalkotási folyamat, mert hogy ott megtörtént az eset, és hogy az így átszivárog hozzánk attól függetlenül, hogy mondjuk itt még egy adott technológia még nincs itt, vagy valami, de hogy ott látják a jó példát, és akkor vegyük át nemzetközi szinten is, mert hogy az egy jó irány tud lenni. Erre van ilyen átjárás, hogy ez így működőképes? Abszolút, bár én nem erre gondoltam, amikor elkezdted a kérdést feltenni. Akkor mire gondolsz? De
Amúgy azt mondom, hogy szerintem abban a szerencsés helyzetben vagyunk, és bár említetted, és ezzel is egyetértek, hogy mennyi nehézséget okoz a GDPR-nak a gyakorlati haszna, de végül is az Európai Unió élen járt ilyen jellegű jogalkotásokba, és pont a másik irány figyelhető meg, hogy a GDPR kerül átvételre, már csak muszájból is egyébként, mert az európai székhelyű tárhelyszolgáltatóknak ennek meg kell felelnie, de hát az amerikai székhelyű szolgáltatók vagy közösségi platformok is szolgáltatnak itt, és ezért szintén meg kell felelniük. És itt is egy kicsit az, hogy hamarabb történik valami a valóságban. A Google-nek, Facebooknak meg kell felelnie a GDPR-nak, és ez a megfelelés az egy olyan szintet elér, hogy ez valamilyen jogalkotást indukál az USA-ban is akár, és akkor kézenfekvő, hogy minta lesz az európai jogszabály. Ez másik irányba is működhet, de azért annyira különböző a jogrendszer, hogy mi sokkal nehezebben vesszük át az amerikai mintákat. Tehát arra itt európai jogászok, jogtudósok, meg jogalkotók összegyűlnek, és akkor úgy lesz belőle valami. Azt azért kérdezem már, hogy nekem egy ilyen fixa ideám, hogy a digitalizáció által talán egyszer eljöhet egy ilyen egységes, globális rendszer, ahol minden ugyanaz. Ami tudom, hogy nagyon nehéz elképzelni, de a technológia az mindenhol ugyanaz, és ezáltal a jognak is, vagy hát ami a technológiához kapcsolódik jognak is valahogy mindenhol ugyanannak kéne lennie, hát ezt tudom, hogy ez így nem fog megtörténni, de nekem ez ilyen fixa ideám mindig, főleg adásokban szoktam ezt így elmondani. Hogy én ezzel egyetértenék. Nagyon jó lenne, hogyha mindenhol hasonló szintű lenne akár a felelősségre vonásnak nem tudom, a bizonyítási terhe, aztán az emberi jogok védelme hasonló szintű lenne. A világ jogrend, ha képesek lennénk mindenhol ugyanazokat az értékeket követni, akkor az jó hatása lenne az emberiség fejlődésére, de hát... De közben még addig se tudtunk eljutni, hogy az a konnektor, amiből a villanyáram érkezik, ugyanúgy nézzen ki minden földrészen. Tehát, hogy gyakorlatilag várhatunk erre, csak én most egyelőre kicsi esélyt látok. Nyilván erre. Itt a kulturális különbözőség is megvan, tehát emiatt sem fog ez az egész működni. Nem tudom, mit akartam az előbb kérdezni, de még valamit akartam kérdezni. De... Én nekem egy példa volt, ami még fölmerült itt kvázi a technológia fejlődésének hajnalával kapcsolatban. Ahogy ezt te is mondtad itt az elején, hogy akkor ha valaki lopja az áramot, akkor az bűncselekménynek számít, vagy sem. Mi van akkor, hogyha valaki a wifi-t lopja ugyanebben a helyzetben? Most 2023-ban Magyarországon, hogyha én lopom a szomszéd wifi-ét, akkor mi a helyzet? Most olyan nagy probléma nem lenne, mármint büntetőjogi értelemben, mert ugye azt az előfizetést, amit a másik megvásárolt, te azt jogosulatlanul ugye igénybe veszed, vagy attól függ, hogyha föltöröd a rendszert, akkor számítógépes rendszerrel kapcsolatos visszaélésről lenne szó, illetve hogyha ez kárt is okoz, akkor ennek egy megfelelő alakzata, ami a károkozó részt magába foglalja, és aztán körülbelül ennyi. Hát meg rossz szomszédi viszony. De ez nem mindig volt így. Nem mindig volt így. Voltak olyan kísérletek, amelyek az elektromos áram mintájára tervezték volna büntetni a wifi lopást is, mert az elektromos áram is testetlen. Persze igaz, hogyha megráz, akkor azért jobban érzed, mintha wifi hullámok átmennek rajtad, mindegy. De végső soron azt már elég korán, tehát ez a számítógépes rendszer konstrukciót, mint egy absztrakt fogalmat, és az azzal kapcsolatos minden visszaélő magatartást már beiktatták a BTK-ba, ezért tulajdonképpen túl nagy problémát nem jelent ennek az ilyen típusú jogsértéseknek a lekezelése. Szerintem itt egy olyan kérdés merül fel, ami új probléma, hogy amikor az először még nem is a wifi lopásával, de az internet lopással kapcsolatban, ott meg tudtuk mondani, hogy a betárcsázós neten egy perc, vagy hány perc, hány forintba kerül, és tudtad, hogy mennyi a kár. Igen. Most ugye a legtöbb wifi hálózatot kiszolgáló egyébként internet előfizetés, az különböző korlátlan csomagok, tehát nem tudjuk megmondani, hogy hány forint volt az adott, még ha azt meg is tudjuk mondani, hogy mennyit forgalmaztak kvázi lopással azon a hálózaton, nem tudjuk azt pontosan megmondani, hogy hát az ha mennyibe korlátlan került. netért fizetek X havidíjat, akkor mindegy, mennyit loptak el tőlem.
De hogyha nem tudod megállapítani, pont az a hogy probléma. Mindegy, akkor nem tudjuk megmondani, hogy annak mi a büntetési tétele. Igen, vagy mi a kár. Mert ha most érted, te havonta elhasználsz 1000 giga netet abból a korlátlan felhasználásból, és akkor mondjuk... Ő akkor is ugyanannyit fizetett, tehát neki ezzel nem lett nagyobb, nem lett kár. Igen, tehát, hogy nagyobb kára nem keletkezett, hiszen nem az van, hogy véges az egész, de hogy itt mihez viszonyítanak, hogy ő mennyit használ amúgy havonta, és ahhoz képest te mennyivel léptettük? Hát vagy nem tudom, hogy az lehet-e kár, hogy azért, mert a szomszéd lopja az én wifi-met, ezért nekem nem elég gyors, vagy nincs akkor a sávszélesség. De oké, nem tudtam elvégezni a munkámat, nem tudom, de ez valószínűleg nem károkozás. Igen, és igazából lehet, hogy ez a megoldás, hogy azt mondtuk, hogy ha korlátlan és így is úgy is ugyanannyit fizetek, akkor nincs károm. Ebből a szempontból legalábbis. És itt megint csak az, hogy egy kicsit más, azért látom, hogy egymásra néztek, és én is nagyon dühös lennék, hogyha azért nem tudnék dolgozni, vagy azért menne lassabban az otthoni netem, mert hát a szomszédaim rácsatlakoznak, de hogy az a büntetőjognak ezen szigorú és határozott fogalmi rendszerében nem feltétlenül kár, tehát ez egy jelentős érdeksérelem lehetne, vagy egy hátrány, hogy amiatt nem tudtál becsatlakozni a megbeszélésre, vagy a streamedet elindítani, vagy bármi adást dolgozni, de hogy vagyoni hátrány közvetlenül hát ez nagyon nehéz. Nagyon nehéz. Fura, bár mondjuk szerintem valahol ott lesz ennek a hosszú távon a megoldása, mert ugye most egy ilyen átállási időszakban vagyunk, tehát hogy már vannak a digitális nomádok, akik beleszülettek ebbe, vagy vagyunk mi, akik mondjuk az én születésem se volt, net már volt, de nem volt elterjed, okostelefon biztos nem volt, és hogy most pont ez az átállás van, de hogyha tök természetes lesz, tehát egy generációt vagy kettőt, majd a jog gyorsaságától függően előre lépünk, és mindenkinél adott lesz, ugye ez egy utópia, hogy mindenkinek egységes internetet, meg minden, meg mondjuk az egy közvagyon lesz, vagy köz valami. Nem lehet repkednek fönt, ugye ezt állítani. Igen, oldal. Onnantól kezdve már ezt egyszerűbb kezelni. Tehát, hogy még most az átállás időszaka az, ami még nehezíti a jogalkotás problémát. Jó, én még amit akarok, hogy szerintem egy kicsit így szemezgessünk már, hogy mi lesz majd még. Kacsincsunk át egy kicsit a következő adásokba. Én most egyelőre addig mennék ebbe, hogy bedobok egy-két dolgot, amit én már látok ideírva, és akkor ez hogyha egy kicsit mindenkit felcsigász, hogy lesz itt szó, mint ahogyan az elmúlt adásainkban már nagyon sok szó volt a mesterséges intelligenciáról. Én elhasaltam, amikor így szembe jött velem, hogy amúgy a büntetőigazságszolgáltatásban milyen szempontból lehet ott a világ különböző tájain már most a mesterséges intelligencia. Egész elképesztő. Rendkívül sok popkulturális utalásunk lesz, akár hogyha a filmeket tekintjük. Nekem ez lesz az egyik kedvenc téma, én már látom előre, hogy én ki tudok borulni azon, amikor egy filmben olyan dolog történik, amiről süt, hogy ennek biztos, hogy semmi köze nincs a valósághoz, mert nem létezik az, szerintem, és akkor majd lehet, hogy megcáfoltok, hogy megnéznek egy térkamera felvételét, amiben van egy autó, aminek a visszapillantójába belenézett valaki, és az ő szemében tükröződik a valakinek a rendszáma. És akkor így mondja meg a nyomozó hatóság, hogy ki volt az elkövető, meg hasonló nyilván óriási, szerintem hülyeségek, és akkor ez majd kiderül, hogy valóban mennyire hülyeségek. Van itt ilyen, hogy romantikus csalások. Szerintem, hogyha valaki esetleg látta a Tinder Swindler című filmet, akkor ez szintén izgi lesz. Szóval, hogy lesznek itt nagyon-nagyon izgi témáink a következő hetekben. Ja, és ennek ilyen ívét is terveztetek, amikor ez így kialakult, meg ha jól tudom, akkor nagyjából amúgy az oktatást, vagy hát az egyetemen is ezeket a témákat érintitek. Tehát, hogy azért nem az van, hogy ezt most úgy kezdjük el kisillabizálni, hanem azért már van, a hallgatókkal is már lejátszottátok ezeket a köröket, úgyhogy már van ebből tapasztalat, és hogy ennek azért van egy ilyen jól összerakott íve, hogy honnan, hova fogunk eljutni a végére. Mi az, ami számotokra ilyen nagyon alap jogi szempontból ezek közül a témák közül, amit így most már annyira itt van a köztudatban, hogy ebben mindenféleképp, vagy erről beszélni kell? Hát ugye az ív, amit megfogalmazol, az onnan fog indulni, hogy a büntetendő cselekmények, igen, nem.
egészen odáig, hogy mit csinálnak a hatóságok, hogyan segíti őket, vagy hogyan nem segíti őket a digitális transformáció, egészen odáig, hogy mondjuk lehet, hogy még a börtönök automatizálásáról is fogunk beszélni. Az én kedvencem az, hogy lehet-e mondjuk bűnmegelőzésre használni algoritmusokat, egészen konkrétan a predikció kérdése, hogy lehet-e megjósolni, megbecsülni azt, hogy hol és mikor és ki fog bűncselekményeket elkövetni. Amire utaltál, persze van olyan műalkotás és science fiction film, illetőleg regény, amelyik ezzel foglalkozik, de ma már ennek bizonyos részei nem csupán a science fiction körébe tartoznak. Illetve hát ezzel még szoros összefüggésben, hogy egyáltalán az emberi döntéshozatal, ami markánsan jellemző a büntető igazságszolgáltatásra, valahol tudja támogatni mesterséges intelligencia az emberi döntéshozatalt. Izgi. Jó lesz. Nekem is ez az egyik kedvencem, de azért én azzal kiegészíteném, hogy szerintem azon is gondolkodnunk kell, hogy lehet ettől megvédeni magunkat. Igen, tehát nem a gépek lázadására gondolok, de hogy nehogy túlságosan öntudatra ébredjen a mesterséges intelligencia, vagy hogy hogyan tudunk tenni az ellen, hogyha a mesterséges intelligencia téved. Szóval szerintem ez az egyik legizgalmasabb topikunk, a predikció. Oké, két nagyon fontos dolog. Egyrészt, ha bármilyen kérdés felmerül bennetek, akkor keresétek az Őrültek Facebook oldalán a megfelelő adáshoz tartozó posztot, és nyugodtan kommenteljetek. A 10 éves sorozat utolsó adása csak erről fog szólni. Másrészt, ami fontos, hát inkább majd a későbbiekben, ha ilyen konkrét példák lesznek, hogy ezeket az adásokat mi 2023 márciusában vesszük fel. Ezt később fogjátok hallani, ha esetleg valami olyan óriási dolog történik a világban, ami nagyon... Igen, nagyon adná magát, hogy beszéljünk róla, és miért nem? Hát akkor ezért, de egyébként az utolsó adás az frissen fog elkészülni, pont ugye a kérdések miatt is, úgyhogy ott, ha esetleg valami ilyen történne, akkor arra biztosan tudunk majd még reagálni. Ja, úgyhogy izgi 10 hét elé nézünk. Igen, jövő héten ugyanekkor folytatjuk. Kriszta, András, nagyon szépen köszönjük nektek, találkozunk egy hét múlva. Köszi, sziasztok! Addig is maradjatok velünk, őrültek. Szevasztok! Ennyi volt. Nyugi, a srácok hamarosan visszatérnek. Kövesd Magyarország legforróbb tech bulvár műsorát Facebookon, Instán és YouTube-on is. Az Őrültek főhadiszállását a szegedi Door Office-ban rendezte be.